Hogy mik vannak című blokkunk következik, és azt hiszem, hogy nagyon-nagyon érdekes, és minden embert mélyen érintő dologról fogunk beszélni. Ki ne érezte volna már úgy, hogy valamit előre meglát, vagy előre érzi, hogy fog történni valami, de hát ezeket aztán olyan gyorsan az egyszerű ember el is hárítja magától. Viszont vannak, akikkel komolyan történnek meg dolgok, és mai vendégem története egész régre nyúlik vissza, 30 évvel ezelőtt kezdődött. Hogy is volt? A testvérem eljött hozzánk, és azt mondta nekem, hogy hugom, meg foglak tanítani téged meditálni. Nagyon érdekes volt, hát mutatta, hogy hogyan kell, nekem semmi nem jött be. Aztán később egy ilyen mag-szerűség, tehát koszorú-szerűség megjelent fölül a fejemen, ezt láttam, tehát meditáció. Tehát addig nem sikerült egy bizonyos állapotba kerülni, és egyszer csak magától történtek a dolgok? Igen, magától történt, igen. Végtelen boldog voltam, mert én egy gyerekkoromban volt egy 300-400 négyszögeles telkünk, szőlő volt, és én mindig kiszaladtam a végére, és megnéztem a Visegrádi várat. És én azt mondtam, hogy ilyen jó király, miért nem él már, miért nem jön vissza? És tényleg olyan szeretettel, és egy fehér lovat láttam, amin én ültem, a Visegrádi várnak a dombján, tetején. És végtelen szeretettel voltam, és vagyok most is a fehér ló iránt. És aztán később, amikor ébresztettek az égiek, az úgy történt, hogy eljött Jézus és Mária egy éjszaka, és hoztak nekem egy nagy festményt, amin én voltam fiatal lánykoromban hosszú barna hajjal. És azt mondták nekem, hogy ez te vagy. Végtelen boldog voltam, és szinte minden éjszaka beszélgettünk eredeti názáreti Jézussal, meg kell, hogy mondjam, mert ezt is fontos, és tanítottak. Vittek engem éjszakánként Visegrádra, megmutatták, hogy hol vannak a föld alatti járatok, a különböző helyeken, és azok miért fontosak a mai világ számára, mert valamikor ősrégen mi ezeket nagyon jártuk és tudtuk, és titkok vannak elrejtve a magyarságnak, végtelen nagy titkok, amiről az ember nem is gondolnák az emberek, hogy valóban ezek léteznek, hatalmas termek vannak a föld alatt, és Mátyás király lejárt a föld alá, nem vadászni ment, hanem építkezett, és a jövőnek építettek. Mária szobortól, tehát kegyhelyeket építettek, azon kívül várakat. És ezt mind házakat, ott a Visegrádi vár alatt? Nem a Visegrádi, hanem átment a másik oldalra. Így kell, hogy mondjam. A Duna Szokolya másik és, oldalára? Igen, Szokolya és környékére. Hatalmas termek. És ezt te hogy érted meg, mint egy ilyen, az egyik éned vagy lényed szinte kiszállt belőled? Igen, vagy egyik hogy? Énem. Mert ugye hármasságban vagyunk. Uh-huh. És az egyik énem az mindig tudta, hogy hol a hely. A különböző hegyekből is indulnak le föld alatti járatok. Tulajdonképpen 12. Tehát ezeket te most mind megtanulod? Tehát éjszakáról éjszakára mindig egy kicsivel többet tanítanak neked? Tanultam. Hogy ezt te már tudod? Igen. Tanultam. Ez volt az elmúlt 30 év... 30 év alatt, igen. ...eredménye, hogy te ezt már mind tudod. Igen. Hát tulajdonképpen azért, hogy a magyar népnek azért nincs mitől reszketnie, csak vissza kell térnie a múltjához, az eredetiségéhez, és mindent elő tudunk hozni. A hegyek, mint a Bibliában is benne van, a 12, és azokban smaragdok, gyémántok, abból van a hegynek a szerkezete. Tehát olyan gazdag
a magyar nép, hogy ezt nem is gondolnák. Na de nem félsz attól, hogy most akkor egy páran elindulnak, és elkezdik megnézni, hogy tényleg nem miből tudják, is van hogy az hol. A hegy? Ja, értem, hogy ezek nem úgy, hogy látom, hogy na itt ez a hegy. Hát az égiek ki is tudják nyitni számunkra, de hát titok. És az akkor te egy ilyen kiválasztott vagy? Vagy nem is tudod, csak egyszerűen jönnek a tanítások. És mi történt, amiért pont ma kellett, hogy mindezt elmondjad? Hát ma van a születésnapom. Nem való itt a földi, hanem újjá születek a mai nap. Jé. És akkor már ezzel a tudással születsz újjá, vagy? Az új tudással. De akkor már nem is te vagy te? Hát ebben a pillanatban már nem. És akkor ki vagy? Kit érzel magadban? Én biztos, hogy Mátyás király voltam, de most már, hogy mondjam, Matyi, nevezzük így, és a nagy boldog asszony. Tehát te egy személyben ennek a két különleges valakinek a tudását, vagy a tulajdonságait? Mind a kettőt. Mind a kettőt megkaptam. Most már újjászülettem. Tehát a mai nap rendkívül fontos számomra is, és általam mások is újjászületnek, nem csak én. Gyönyörűek lesznek az emberek hatalmas tudással, és a mostani állapot az hát olyan, mintha fejre állítanánk valamit, minden megváltozik. Minden. Tehát már nem sok időnk van, te szerinted, hogy ebben a világban, ebben a dimenzióban így éljünk, ahogy most? A mai naptól kezdődik. De tulajdonképpen ez egy jó hír, te egy jó hírhozó vagy akkor. Igen, én az építő embernek születtem, tehát én nem rombolok, nekem építeni kell. Erre születtem, és nagyon sok új dolgokat kell létrehoznunk. Le vannak születve a tudósok is, a királyok, az alkirályok, tehát az Isten nép, az Isten királyságra fel vannak készítve az emberek. És te mire használod a tudásodat? Vagy mi a célod, vagy a küldetésed? Az a küldetésem, hogy irányítsak. Fentről kapom a dolgokat, és annak alapján kell itt a fizikai síkon lépni az embereknek. Vagyis akkor tulajdonképpen segítesz minket, és elmondod mindenkinek a jó hírt. Ez így van, ez a feladatom. Hát ez nagyon érdekes. Én azt hiszem, hogy akkor, kedves nézőink, mi vagyunk az elsők, akik mindenről hallottunk, és hogy mik vannak, sőt, hogy kik vannak, hát az élet ilyen színes és érdekes, és nem is gondolunk rá, hogy hányféle nézőpontból lehet szemlélni a mi világunkat. Köszönöm, hogy itt lehettem, és ha valakinek szüksége van a segítségemre, akkor nagyon szívesen keressen meg, és mindenbe tudok segíteni.